Több kár is érte idén a termelőket Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. A pünkösdi jégverés 9000 hektár területet érintett a szatmári térségben, majd a nyári asszály tizedelte a termést. Akiknek van mezőgazdasági biztosítása, igazolniuk kell a biztosítás megfizetését, mert a biztosítás díjtámogatása csak ezzel az igazolással igényelhető. Az érintetteknek október 15-ig jelenteni kell az MVA felé, illetve elektronikusan igazolni, hogy a üzleti alapon kötött biztosítási díjtételt megfizette, ugyanis ez lesz alapja majd annak, hogy a díjtételnek a 65%-át jó esetben, bár ez ilyen visszaosztásos alapon működik, a tavalyi évben ez 65%-át vissza fogja kapni minden termelő, és ennek a feltétel az, hogy október 15-ig ezt az igényét és az igazolását, hogy a tagdíjat, illetve a díjtételt megfizette, ez határidős. A gazdálkodók a kárenyhítési alapból is kaphatnak segítséget. A 2015-ös kárenyhítési évbe a 2014. november 1-e és 2015. október 31-e között bekövetkezett káresemények tartoznak bele. A kötelező kárenyhítési alapba, amit ez letelt szeptember 15-ig lehetett megfizetni, ezeknek akit kár ért, azokat, ami kár bekövetkeztével bejelentette 15 napon belül, november 30-áig fog kelleni a miniszter urától elrendelt átlagárakkal kiszámolni a hozamkieséseket, és ezeket az igényeket kell majd november 30-áig eljuttatni. A kárigények bejelentésére a mezőgazdasági kockázatkezelési rendszer felületén van lehetőség.